Sziasztok! Szeretettel köszöntelek titeket ismét egy vlog bejegyzésünkben. Bemutatom nektek a mostani beszélgető partneremet, Tormási Imre szülész nőgyógyász szakorvost, és azért hívtam most meg őt, hogy beszélgessünk egy picit, hogy azokat a kérdéseket, amit nagyon sokszor körbejártunk már különböző posztokon keresztül, most egy picit még közelebb hozzunk, és hogy megfelelő szakmai, hiteles szakmai információkhoz jussunk. Én most, mint anyuka vagy szülés után átesett nő fogok kérdezni tőled, Imi, hogy mennyire befolyásolja a teherbeesést egy nőnek az aktivitása, vagy az, hogy milyen alkata van, hogy milyen egészségügyi állapotban van, és mondjuk a túlsúly ezt a fajta teherbeesési lehetőséget mennyibe befolyásolja. Sziasztok! Hát ez indításnak már egy elég komplex kérdés. Alapvetően az egyéni életvitel és a testsúly jelentősen befolyásolja a teherbeesési esélyeket. Uh-huh. A köztudott, hogy a túlsúly az rontja a fertilitást, tehát ugye túlsúly esetén legtöbbször petélyérési zavar is fellép. Ennek a mechanizmus elég bonyolult, hogy ez hogyan alakul ki, de alapvetően általában magas inzulin szintekkel jár a túlsúly, és az inzulin a petefészkekre hatva, azok bizonyos sejtjeit károsítva meggátolhatja a normál petélyérést és a normál petefészek funkciót, és ezáltal rögtön a talán a legfontosabb részénél gátolja vagy nehezíti a teherbeesést. Értem, és egy kicsit pont a másik oldal, mert sokszor szokták tőlem azt kérdezni, hogyha valaki nagyon intenzív sportteljesítményt végez, vagy akár hobbistaként, akár profiként, hogy vissza kell-e venni abban az esetben, hogy szeretne teherbe esni a sport aktivitásából, vagy ebből a nagyon high intensity trainingből? Igen, jogos a kérdés. Valamivel azért ritkább ez a fajta zavar a fertilitásban, de létező probléma, és látunk is erre sokszor példát, hogy valaki, aki nagyon intenzíven edzés, és akár napi több órát, heti 4-5 nap, vagy még több alkalommal végzi ezt a sportot, annál megint csak cikluszavar lép fel. Ezt úgy kell elképzelni, hogyha valaki nagyon sokat sportol, és emellé mondjuk a kalóriabevitel nem megfelelő, vagy éppen elégséges, akkor a szervezet ezt úgy érzékeli, mintha veszélyhelyzet lenne, tehát vészüzembe kapcsol, amiben nyilván nem a reprodukció, nem az utódnemzés a legfontosabb cél, hanem az egyéni túlélés. Igen, így van, tehát vészüzembe kapcsol. Magas stresszhormon szinteket látunk ilyenkor, és a petefészek stimuláló hormon szintjei pedig szinte a nullát közelítik. Igen, én ezt abból az irányból is megközelíthetnénk szerintem, hogy azt hiszem, hogy 20% alatt, testzsír százalék alatt egy nőnek már nem ideális közeg a teherbeesés szempontjából a maga a testzsír százalék rajta, hiszen akkor már az ösztrogén, progeszteron nem olyan arányban van jelen a testében, hogy akár petejérés sem annyira. Így van, tehát a 20% az egy jó közelítés. Alapvetően a szakma az nagyjából ezt az értéket határozza meg, hogy e körül és e fölött várható az, hogy valakinek rendszeres ciklusai legyenek. Nyilván, hogyha valakinek nincsen rendszeres ciklusa, akkor valószínűleg petejérése sincsen. Fordítva is igaz, hogyha van rendszeres ciklus, akkor kiindulhatunk abból, hogy megfelel a petejérés és teherbeesési esélye is. Tehát jó. Maga a teherbeesésnél is egy ilyen arany középutat kell követni, hogy se nem a teljes inaktivitás, túlsúly és rápihenés, úgymond, de az sem előnyös, ha valaki túlhajszolja magát, mert az egy más ösztönt. Így van, tehát át lehet esni a ló túloldalára is. Valóban egy egészséges egyensúlyt kell megtalálni, és ezzel, hogyha összejön a várandóság, a gyermekáldás, akkor ez a várandóság alatt is jelentős előnyöket jelenthet, illetve még a szülés után is sokat számít ez, hogyha valaki mondjuk kellően fitten vág bele
várandóságban. Szuper, köszönöm, majd ide is kitérünk. Akkor tegyük fel, hogy sikeresen megtörtént és teherbe esett a hölgy. Azt szeretném kérdezni, ami még nagyon-nagyon gyakori kérdés, hogy az első trimeszterben, ugye általában az ilyen 5.-6. hétnél tudjuk meg, hogy egyáltalán állapotosak vagyunk, abban az X hétben ugyanazt a tevékenységet folytatjuk, amit addig. Ajánlott-e azt követően, hiszen az első trimeszterben a leggyakoribb a vetélés jelensége visszafogni a mozgást, vagy pedig ez egy annyira természetes folyamat, és nagyon mi nem tudjuk befolyásolni, nyilván észszerű keretek között maradva, vagy pedig vissza kell fognunk ezt? Észszerű keretek között maradva nem jelent semmilyen kockázatot. Tehát, hogyha valaki egy aktív életet élt és rendszeresen sportolt, az egyrészt mire megtudja, hogy várandós, az tényleg a 6.-8. terhességi hetet jelenti. Fenntartható ez is, tehát hogyha nincsen semmilyen egészségügyi problémája, akkor fenntartható ez a szintű edzés is, és nem jelent semmilyen kockázatot, tehát a szakmai kutatások alapján nem emeli a vetélések kockázatát. Nyilván meg kell választani jól, hogy valaki milyen sportot űz, főleg, hogyha a terhesség előre halad, akkor azért olyan fizikális változások következnek be a terhességi hormonoknak következtében, mint például az ízületeket érintő relaxin. A relaxin hatására a szalagok fellazulnak, tehát ilyenkor azért sérülések előfordulhatnak gyakrabban. Nyilván, ahogy növekszik a pocak, a légzés megváltozik, nehéz légzés alakulhat ki már korábban megszokott aktivitásnál, vagy erősségi aktivitásnál, illetve hát rakódik súly azért az emberre. És ez egy idő után az egyensúlyt is befolyásolja. Igen, teljesen az alapegyensúlya megváltozik a kismamának, és megváltozik a, még nagyon friss bennem ez az élmény, hogy a teljesen a testébe való élet minősége is egy más időszak, és nyilván nem arról kell szólni, hogy ragaszkodunk az előtte lévő tevékenységeinkhez. Viszont akkor, ahogy mondod, a mozgás ugyanúgy szerepe lehet az életünknek, sőt kell is, csak ehhez az időszakhoz illő igazítani mozgás. Kell, igen. Tehát mindenképp javasolható. A szakmai ajánlás, ez egy amerikai ajánlás egyébként, amely heti 150 perc közepes intenzitású aktivitást, mozgást javasol. Ez azt jelenti mondjuk egy viszonylag fürgébb séta, vagy egy általános kis kertészkedés, úszás, ezeket javasolják. Ezt le lehet bontani nyilván minden napra is, vagy heti 5 napra, de akár koncentrálni is lehet, hogy akkor heti 3 napban mozog intenzívebben. Egyébként, hogyha valaki tud, akkor az intenzívebb mozgás sem ellenjavalt. Főleg akkor, hogyha a kismama előtte is már ezeket a mozgásformákat gyakorolta, mert én azt vallom, hogy ezek a babák tudják, hogy melyik testbe költöznek bele, és nyilván nekik az a közeg, ami az otthonuk, és amiben jól érzik magukat. Hogyha az anyuka előtte is mozgott ilyesmit, akkor nem lesz új inger a szervezetének utána sem. Javasolható, tehát aki várandóság vagy teherbeesés előtt is már intenzíven mozgott, az nyugodtan fenntarthatja azt a jellegű mozgást vagy sportot, amit addig űzött. Aki viszont várandóság alatt szeretné elkezdeni a testmozgást, ott a fokozatosság elvét kell követni. Igen, köszönöm. És akkor említetted a túlsúlyt, hogy a kismama nyilván egy túlsúlyt szed fel a terhesség során. Van erre valami ajánlás, hogy mi az ideális túlsúly, ami feljöhet mondjuk, és még nem okoz problémát? Egyértelmű ajánlás nincs, tehát nem lehet azt mondani, hogy mondjuk hány százalékát a testsúlyának szedheti fel pluszban. Alapvetően abból kell kiindulni, hogy ki milyen testsúlyjal vár neki egy várandóságnak. Mert például aki alultáplált, annál egy ilyen 15-20 kilós testsúlygyarapodás is elfogadható, sőt lehet, hogy javasolt is bizonyos esetekben, viszont aki már eleve túlsúlyjal vár neki, annál egy ilyen 10-12 kg-nál nem lenne szabad nagyobb testsúlynövekedést elérni. És mi a tapasztalataid szerint a gyakoribb a teherbeeséseknél, hogy alultápláltak, vagy inkább a társadalmunk egy picit túlsúlyos? Hát nemrégiben olvastam egy talán tavalyi kimutatást Magyarországra vonatkozóan is, hogy a társadalom mintegy 60-65%-a túlsúlyos, és ennek körülbelül a fele, aki
kifejezetten kövér. Ezt hát a WHO úgy definiálja, hogy a 25-ös BMI, ugye ez a testsúlyindex fölött valaki túlsúlyos, és a 30 BMI felettiek pedig már elhízottnak, kövérnek minősülnek. Tehát Magyarországon is a társadalom mintegy 60%-át érinti a túlsúly, és ebből 30%, illetve az össztársadalomnak 30%-a kifejezetten elhízott. Az a szomorú, illetve az a rossz, hogy a fogamzóképes nők körében, vagy inkább azt mondom, hogy a leginkább gyermeket vállalókorú nők körében is ez egy ilyen 40%-os arányt jelent a súlyosoknál. Igen, ez azért beszélünk erről, mert egy akkora jelenség, hogy ezt tapasztaljuk inkább én is a saját közegemben, mint azt, hogy valaki mondjuk alultáplált lenne. Igen. Ez a fajta túlsúly, hogyha már ez ennyire jelen van, ez okozza bármilyen hormonális változást, ami megnehezíti a teherbeesést, és ha mondjuk teherbe esett, utána megnehezítheti a magzat növekedését. Ahogy már korábban is mondtam, hogy a túlsúlynál, hogy most ez ok vagy következmény, nem teljesen tisztázott. Nyilván az inzulin rezisztencia az egy jelentős szerepet tölt be a túlsúly létrejöttében és fenntartásában is. Ehhez volt előbb, igaz? Igen, ehhez jöhetnek genetikai faktorok is, mint például eleve gyengébb hasnyálmirigy bétasejtek, amik ugye az inzulin termelik. Az inzulin rezisztencia azt jelenti, hogy magasabb inzulin szintekkel képes fenntartani a normál vércukrot. És ez részjelensége vagy okozója ugyanúgy a túlsúlynak is, mint a hormonális problémáknak is. Tehát eleve egy nehezített teherbeeséssel kell számolni aki jelentősen túlsúlyos vagy elhízott, illetve nagyobb aránya a vetélések kockázata is az ő esetükben. Ha tovább megy a terhesség gond nélkül az első trimeszteren, akkor pedig az összes többi, vagy elég sok terhességi szövődmény, mint a terhességi cukorbetegség, a magas vérnyomás, terhességi magas vérnyomás kockázata is magasabb az elhízottakban. És ehhez még hozzájön az is, hogy a szülésbefejező műtétek, a császármetszés aránya is magasabb. Ebben a populációban magasabb, igen. Igen. És ezek közül is leginkább a sürgőségi császármetszés, nem a tervezett. Gondolom a placenta állapota sem olyan már, hogyha valaki. Ez összetett, hogy miért így alakul. Nyilván a placenta állapota, tehát a méhlepény működése könnyebben romolhat a terhesség végéhez közelítve, akár egy terhességi cukorbetegségben, akár egy terhességi magas vérnyomásban. Ugyanakkor az is hozzájön, hogy például az elhízott anyáknak a magzatai is gyakran jóval nagyobbak, és ezáltal ugye szülési akadály képződik, tehát attól, hogy valaki nagy darab, tényleg ránézésre egy nagyobb darab kismama, nem azt jelenti, hogy a csontjai, a csontos medencéje is nagyobb, mint akárki másé, tehát ettől függetlenül a magzatnak ugyanakkor a helyen kell átjönnie, mint egy vékony kismamában. Igen, engem sok negatív ilyen kis hangért, amikor terhesen mozogtam és odafigyeltem a táplálkozásomra, ez nem azt jelenti, hogy bármit megvontam volna magamtól, csak egy egyensúlyt és minőségi makrotápanyagokra törekedtem, és engem is az ilyen kritika ért, hogy most itt a babáról kéne, hogy szóljon ez az időszak, és én pedig mondtam, hogy hát pontosan azért figyelek oda, mert így még inkább motivál az, hogy a kisbabám egészséges legyen. Tehát akkor ezt te is meg tudod erősíteni, hogy egy ilyenkor rendkívül fontos egy kiegyensúlyozott táplálkozás és egyensúly. Igen, ez abszolút fontos. Ugye az, hogy valaki túltáplált vagy jól táplált, nem jelenti feltétlenül azt, hogy ő a megfelelő tápanyag és nyomelembevitelt megteszi minden nap, tehát hogy a táplálkozáson megfelelő általában sajnos magas kalóriatartalma és alacsony tápértékű ételeket esznek. És ezeket az ételeket, ezeket a finomított, cukros, előre elkészített ételeket, feldolgozott élelmiszereket igazából egy az egybe ki is kerülhetik a kismamák. Tehát ezt csak azért mondom, hogy akit ilyennel piszkálnak, hogy egyen már egy kis sütit, egyen már egy kis croissant, a babája attól nem igazán fog fejlődni, hanem sokkal inkább a minőségi tápanyagoktól. Célszerű minőségi tápanyagok felé menni. Menjünk egy picit tovább, hogy előre haladott már a terhességünk, és minden rendben van, mozog az anyuka, közelít a szülés, hogy befolyásolja-e az aktivitás
rá tud-e valamilyen formába készülni a kismama arra, hogy a legideálisabb legyen a szülés, a kisbaba világra hozatala? Mindenképpen javasolható a testmozgás várandóság alatt. Nyilván vannak olyan állapotok, amikor ez ellenjavalt, de ezt a szülészorvos vagy a gondozást végző orvos úgyis mondani fogja. Ahogy már említettem, tehát a heti rendszerességgel végzett testmozgás az jótékony hatású, és felkészítheti az anyát arra a néhány órás feladatra, igazából szűkebbre szorítva talán egy órás kemény munkára, ami a szülőszobán vár rá. Igen, ez tulajdonképpen egy intervallum tréningnek is felfogható. Tehát magyarán, ha már készül egy olyan anyagcsere fokozó, nyilván megfelelő körülmények között kardió jellegű mozgással, egy intervallum edzéssel, az neki ott lehet, hogy pont előnyére válik majd a vajudás során. Igen, sőt már a várandóság alatt is előnyére válhat. Biztos sokan tudják, hogy várandóság alatt az első, ami változik, vagy az elsők között változik például a bélrendszer működése, minden lassul, hajlamosabbak szorulásra a kismamák. Ufadnak, tüzesednek, így van. Ezek is hormonális okai vannak. Így van, főként a progeszteronnak, relaxinnak tudhatók be ezek a hatások. És a testmozgás hozzásegítheti ahhoz, hogy a kevésbé legyen hajlamos szorulásra, nyilván a végtagok keringését is javíthatja, kevésbé fog vizesedni. Illetve a terhességi rosszulét is csupa ilyen hormonális változás miatt van, ami ellen szintén jó a mozgás, hogy ez így egy van, kicsit és ami ellen még mindig jó, vagy szintén jó a testmozgás, az a hangulat ingadozások, igen, illetve a terhességi depresszió elkerülésére. Igen, mi ezt is megtapasztaltuk így, hogy azért ez így családon belül is komoly kihívásokat okozhat, hogy a kismama egyszerűen nem tudja befolyásolni ezeket a fönt-lent periódusokat. Köszönöm szépen, és akkor remélem, hogy nem hagytam ki ebből az időszakból semmit. Megtörténik a szülés. Azt szeretném kérdezni, hogy van-e bármi különbség a természetes vagy hüvei szülés és a császármetszéssel megszületett babák, tehát az anyateste szempontjából, hogy a felépülés az milyen protokollt kell követnie. Itt arra gondolok, hogy ugye mindenkinek a 6-7-es kontroll van, de hogy van-e bármi olyan, amit mondjuk már az idő alatt tehet, hogy ezt az időszakot kicsit könnyebbé tegye? Én úgy gondolom, ez a 6-7-es időszak, ez ugye minimálisan elég felépülés, mondjuk egy hüvei szülés után, de császármetszés után ez innen még hosszú folyamat vezet az eredeti állapot visszanyeréséig. Tehát mindenképpen nyilván hatalmas különbség van egy hüvei szülés és egy császármetszés között. Mind a kettőnek van előnye a másikkal szemben. Ugye hüvei szülés előnye, hogy nincs a hasunkon heg, nincs hogy a hasfalnak nem kell visszaerősödnie olyan szinten, hiszen nem váltunk el semmit, nincs egy olyan hasi trauma, illetve nyilván a szülés utáni fájdalom is sokkal hamarabb megszűnik, mint egy császármetszés után. Ugyanakkor egy hüvei szülésnél például a medence fenékizomzata az sokkal könnyebben meggyengül, vagy jobban meggyengül, főleg, hogyha egy elhúzódó vajudás és mondjuk egy nagy gyermek születése történt. Igen, ez nem azt jelenti, hogy aki mondjuk császárra szül, neki a medencefenék izmaira is utána gondosan odafigyelni, hiszen maga a terhesség is nem, ezt... Nem, semmiképp nem ezt jelenti, igen, tehát a terhesség annyi, alatt már picit, ez ugye meggyengül. Igen, csak egy picit ez a trauma kisebb annak, aki mondjuk császárra szülte a babáját, igen, kontra azzal, aki hüvei úton. Igen, így mondtam. Jó, akkor egy kicsit beszéljünk a szétnyílt hasizomról, hogy ez a jelenség, ezt mennyire tapasztalod, és ennek mennyire kell nagy problémát, vagy figyelmet fordítani ezzel kapcsolatban, hogy az anyuka mikor térhet vissza a mozgásba? Nyilván tapasztaljuk mi is ezt, egészségügyi problémát és kockázatot nem jelent, én úgy gondolom, hogy ez többnyire esztétikai probléma. Az utóbbi időben nagyon divat lett erről beszélni, és speciális tornákat végeztetni az anyukákkal a szülés után, ami nyilván nem egy elítélhető dolog,
de úgy gondolom talán a keleténél nagyobb figyelmet is szentelnek ennek a jelenségnek. Igen, és mi már itt előtte beszélgettünk erről, és megbeszéltük azt, hogy ilyenkor nem egy speciális gyakorlattárat kell elsajátítani, hanem egy olyan törzs, medencefenék, izomstabilizációs gyakorlatokat és tudatos lépcsőzetes építkezést, amiben nyilván a szétnyílt hasizom is szerepel, de nem kell külön arra fókuszálni, akár hónapokig, évekig, hogy rehabilitáljuk. Ezzel egyetértek én is. Maga azok a mozgások, ugye a legtöbb anyuka, ha szétnyílt hasizom, ugye ebből a szempontból lehet probléma, meg a medencefenék sérülés, hogy mivel szoktak beleugrani, és mi az, ami nem jó, hogyha rögtön bizonyos sportokkal kezdenek? Ugye tekintve, hogy a medencefenék már a várandóság alatt ellazul, hiszen az a szerepe szülés alatt, hogy teret engedjen a megszülető gyermeknek, ez nem áll helyre rögtön a megszületés után, sőt ugye ott van még a szülési trauma is, ami nem feltétlenül úgy kell elképzelni, hogy valami szakad, vagy leválik innen-onnan. Ez is előfordulhat nyilván, de simán csak megnyúlnak ezek a medencefenék izmok, és a szalagos medence is ugye a hormonhatásoknak tud engedni, az a lényeg, hogy a magzat kiférjen. Tehát ezt tudatosan lehet erősíteni szülés után, ezt akár már a néhány nappal a szülés után meg lehet kezdeni egy ilyen gátizomtorna. Igen, gátizomtornával. És talán erre kéne a hangsúlyt fektetni a kezdeti időszakban. Az első 6 hétben nem szoktunk javasolni egyéb fizikai aktivitást, tehát hogy nem ott kell elkezdeni visszanyerni a bomba alakot, hanem utána is fokozatosan, és célszerű tényleg figyelmet szentelni a medencefenék izomzatára. Mert hogyha valaki rögtön például a hasát szeretné, hogy most megnyúlott a hasam, és azt szeretném megint, hogyha nagyon lapos lenne, és elkezd hasizom gyakorlatokat végezni, ugye haspréssel, nyomja lefelé a meggyengült medencefenék felé a hasűri szerveit, és könnyebben kialakulhat, nem akkor, de mondjuk évekkel később egy mély süllyedés, hüvelyfali süllyedés. Inkontinencia és egyéb. Igen. Tehát az ugrálós, szökkenő sportokat, futás, ugrókötelezés, nagy súlyadolgozás, amíg nincsenek az alapok rendbe rakva, a medencefenék izmok, akkor így magyarul nem javasolt elkezdeni. Nem javasolható. És fokozatosság elvei szerint kell itt is lépegetni. Így van, be kell építeni medencefenék erősítést, és szép fokozatosan felépíteni a minden más egyebet. Egy utolsó kérdésem lenne, hogy az, hogy kinek mennyire sérülnek ezek az izmai, a medencefenék izma, mennyire távolodik szét az egyenes hasizma, ezt mi befolyásolja leginkább? Ezt igazából mi nem tudjuk, sem előre nem tudjuk megmondani, sem a szülés kapcsán, a szülés után nem tudjuk pontosan megmondani, hogy ez milyen mértékben fogja visszanyerni a funkcióját, vagy milyen mértékben szenvedett el akár bármiféle károsodást. Nagyon sokat számít bele a genetikai hajlam, illetve az egyéni kötőszövetek erőssége, hogy kinek milyen mértékben nyúlnak meg a medencefenék, illetve egyéb szalagjai és izmai. Alapvetően elmondható, hogy például akik hajlékonyabbak voltak gyerekkorukban, vagy fiatalabb korukban, vagy akár most is hajlékonyak, akik mondjuk a várandóságot... Tornák, így van. Vagy például akik az egész terhességet végigcsinálják, úgyhogy meg sem jelenik egy stria sem a hasukon, róluk elmondható, hogy a kötőszöveteik engedékenyebbek, rugalmasabbak. Szülés szempontjából nyilván ez jó, meg az esztétikum szempontjából, hiszen a hasuk sokkal a bőrük szebb marad, talán könnyebben is szülnek, viszont lehet, hogy későbbi életkorban ők hajlamosabbak lesznek süllyedéses panaszokra, tehát méhelőesésre, inkontinenciára. Szerintem ez nagyon ritkán hangzik el, és pont azért becsapós ez a kérdés, mert hogy még kívülről nekik sokkal kevesebb panaszuk van, sokkal szebb, tónusosabb mondjuk a hasfaluk, de lehet, hogy a gátizmaik, ami medencefenék izmaik sérültebbek. Úgyhogy ilyen esetben pedig van ilyen ultrahangos feltérképezés, vagy ezt hogy lehet vizsgálni? Hát ezeket speciális centrumokban lehet vizsgálni. Alapszinten végzik, úgy gondolom, a legtöbb nőgyógyászaton ezeknek a feltérképezését, legalábbis elvárható lenne
ha nem is minden kórházban, de azért a legtöbb egészségügyi ellátónál ez elérhető kell, hogy legyen, illetve ennek a műtétes megoldása is egy régbe vált, igaz, hogy új technikák is jönnek hozzá, de alapvetően egy könnyen megoldható problémát jelent. Köszönöm szépen, hogy válaszoltál a kérdéseimre, szerintem nagyon sok információval gazdagodtunk, és bízom benne, hogy be tudjátok építeni a hétköznapokba. Így összefoglalva, amit beszélgettünk, én azt vettem ki a szavaiból, hogy az arany középutat kell megtalálni a terhességre való felkészülésbe, a terhesség során is, mint a mozgás, mint a táplálkozás, és szülés után pedig betartani a fokozatosság elveit, azt, hogy a legmélyebb rétegektől kezdve regeneráljuk a szövetrendszerünket, és szépen lépcsőzetesen építkezünk, és így remélem, hogy nagyon jó és egészséges felépülésetek lesz terhességetek után. Köszönöm szépen még egyszer. Sziasztok! Köszönöm a meghívást. Sziasztok! Sziasztok!